Idén tavasszal Spanyolországban, az Ebro folyón volt szerencsém először a peletes harcsahorgászatot kipróbálni. Ideálisnak nem mondható körülmények közepette, de azért végül sikerült jó néhány harcsát megfogni, de ami ettől talán sokkal fontosabb, hogy nagyon sok új hasznos tapasztalatra tettem szert ebben a horgászmódszerben is. Itt az első kapás végre, és az első hal. Veszem a kapásjelzőt. Most vette észre, hogy meg lett akasztva. Csabikám, végre itt az első kapásunk. Ez harcsa lesz. Mekkorákat rábólint. És érdekes, hogy nem az alsó, hanem a felső horgot vette föl, pedig hát a víz egyértelműen balról jobbra folyik. 100%-ig biztosan vettem, hogy a beszórt peletzőme, az szépen lesodródik, és ezzel ellentétben fölülről érkezett a hal. Vagy a felső horgot találtam meg előbb. Végre megjött az első halunk. Így van. Egész jó erőben vannak. Ez egy gyönyörű szép harcsa. Valakinek már akár a rekordja is. Így van. Ho-ho-ho. Ott a pellet a szájába. Hát mégis mit evett volna meg, ha nem a pelletet, igaz? Végre megjött az első harcsánk. Ez gyönyörűen akadt. Így van, oda, ahova kell. Szája sarkába, ebbe az izmos részbe. És a két szem pelet. Milyen érdekes, hogy mondod, hogy próbáljuk meg ugye a etetőpeletet föltenni. Igen. Azt, amivel ugye etetünk, nem pedig ami gyárilag elő van fúrva, be van olajozva. És lám, jó volt a tipped, jó volt a praktika, mert rövid időn belül érkezett rá kapás. Így van. Ez a szép harcsa formájában. Azonban fertőtlenítsük le. Igen. Tudom, hogy minden kezdet nehéz, de így van az rendjén. Meg kell dolgozni minden halért, a világ minden pontján. Örülni kell minden halnak. Így van, én abszolút örülök ennek is. Kicsinek, nagynak, de reméljük azért nem sokára érkezik egy nagyobb, amiért jöttél. Megdolgozunk érte, és remélhetőleg beérik majd annak is a gyümölcse. De figyelj, egy jobb kezdetet nem is kívánhattam volna. Gyönyörű, szép, izmos, erős harcsa Pelett Csalival, az Ebro folyóból. Én is örülök neki. Amikor hazatértem,
Nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy kis hazánkban, Magyarországon is működhet ez a módszer. És ha igen, hol és milyen időszakban? Tudatosan kerestem, és viszonylag gyorsan meg is találtam azokat a tavakat, ahol van értelme így módon horgászni. A nyár közepén elsőként a palotási víztározóra látogattam el, ahol bojlis módszerrel a nagypontyhorgászok gyakran fognak bojlicsalival is kapitális méretű harcsákat. Sőt, a minden évben megrendezésre kerülő harcsafogó versenyen egyre többen horgásznak úgy, hogy pelettel etetnek, és így módon horgásznak a harcsákra. Nem is eredménytelenül. Több kapitális harcsát fogtak már így, amelyek súlya meghaladta a 70 kg-ot. 5 napig próbálkoztam a tó egyik legjobb részén, a gát melletti mélyvízben, de egyetlen kicsi harcsát tudtam csak fogni. Persze ettől többet és nagyobbat szerettem volna fogni, de bármit csináltam, egyszerűen nem jött össze. Illetve a nagypontyok rendre beelőzték a harcsákat, és felvették a csaljaimat. Talán még egy hét sem telt el, amikor a híres Szücsi völgytavon próbálkoztam tovább, szintén harcsákra. Ugyanis onnan az a hír érkezett, hogy a 10 méternél mélyebb mederszakaszokon gyakran fognak szintén bojlis pontyfogó módszerrel hatalmas harcsákat. Na mondom, ez lesz az én helyszínem, itt kell tovább próbálkoznom. Összesen 3 napot szántam erre a horgászatra, de csak azért, mert ennyi idő alatt tulajdonképpen egyetlen egy kapást sem tudtam elérni, és totál elment a kedvem az egésztől. Nagyon csalódott voltam, hogy egy újabb betlit írhattam be, itt sem jött össze a harcsafogás. Gondolom most sokan felszisszennek, hogy micsoda, Döme Gábor nem fogott halat, és még ezt őszintén be is vallja. Igen. Rólam nagyon sokan azt gondolják, hogy olyan vagyok, mint egy terminátor vagy egy robotgép, hogy ahova megyek, amelyik tavon vagy folyószakaszon megjelenek, ott mindenhol megfogom a tó vagy a folyó legnagyobb halát. Hát baromira nem. Sőt, talán pont attól tudok hiteles lenni, hogy őszintén felvállalom a sikertelen, eredménytelen túrákat is, mert ezekből is mindig okulok és tanulok, illetve bemutatom és felvállalom azt is, amikor akár az én bénaságom okán egy nagy testű hal leakad, vagy elszakítja a zsinort és meglép. De mint tudjátok, nem vagyok az a könnyen feladom típus, nem szeretem az elvaratlan szálakat, és addig hajtom, addig megyek egy adott téma után, amíg végül azt sikere nem viszem. Az ország egyik leghíresebb harcsásvize a Hortobágyi Hallgazdaság kezelésében lévő Ohati horgásztó. Idén tavasszal, áprilisban horgáztam itt először harcsákra, pontyokra már jó néhány alkalommal horgáztam itt, sőt azokról több filmet is készítettem, mindig szívesen térek ide-vissza, és amikor itt horgáztam először tavasszal harcsákra, akkor döbbentem rá, hogy milyen fantasztikus állomány, milyen fantasztikus méretű harcsák élnek itt. És abban a szerencsés helyzetben voltunk, csapattársaimmal közösen, hogy mindannyian megdöntöttük egyéni harcsa rekordjainkat, és megfoghattuk álom 2 méter feletti harcsáinkat. Ahhoz, hogy végül az itt eltöltött napok ilyen sikeresek lettek, nem kis szerepe volt ebben Zalkodi Andrásnak, a tó harcsa királyának. Nagyon sok hasznos tanácsot és segítséget kaptunk tőle, hiszen ő úgy ismeri ezt a tavat, mint a tenyerét. Azóta is nagyon jó horgászbaráti viszonyt ápolunk, rendszeresen egyeztetünk és próbálunk egymásnak segíteni. És amikor Andrásnak arról meséltem, hogy hát volt 2 nullás peletes harcsa próbálkozásom, akkor egy érdekes dolgot mondtál számomra, hogy mi történt itt a nyári időszakban? A nyári időszakban folyamatosan találkozunk azzal az információval, meg mi is tapasztaljuk, hogy a bojlis horgászok többek között mi is folyamatosan akaszgatunk nagy harcsákat bojlival. Ezzel párhuzamosan ugye mondtad azt is, hogy az a tavaszi rendkívül eredményes módszer, amikor nagyméretű csalyhalakat kínáltunk fel szakítós, spanyolós módszerrel, eredményességét tekintve szinte lenullázódott. Ez helytálló? Tehát tényleg nem fogyaszt már a nyári időszakban halat, vagy azért eszik, vagy mi történt? Hát az, hogy most teljesen leállnak ishalról, ez szerintem nem valós, de a harcsa sem buta, folyamatos pontyhorgászok vannak, bojlis horgászok vannak, rengeteg kalóriadús bojlival találkoznak, ami sokkal könnyebben elérhető, mint egy kis hal megfogása, kevesebb energiát kell égessen, és szerintem ezért ilyenkor sokkal eredményesebb lehet a bojlis horgászat, vagy pelletes horgászat harcsára.
Amikor ezeket átbeszéltük, akkor ugye említettem neked azt is, hogy próbálkozunk több olyan pelettel, bojlival, kifejezetten halcsák horgászatához kifejlesztett csalogatóanyagokkal, amelyek remélhetőleg előbb vagy utóbb a magyar vizeken is népszerűek és fogósak lesznek, és ugye ekkor mondtad azt, hogy te szívesen kipróbálnád, hiszen ha valahol, akkor itt garantáltan van hozzá alapanyag, amely ha itt megeszi, akkor működőképes lehet, ha itt sem, akkor pedig el kell felejteni. Ugye én küldtem ezekből is, mi lett ennek a végeredménye? Nagyon jó eredményeket értünk el vele, számos kapást értünk el vele, ami között több kapitális harcsa is volt. Amikor ezeket elmondtad, elküldted a fogások képeit, akkor nagyon fellelkesültem ezen, és onnantól kezdve már csak az volt a kérdés, hogy mikor horgászunk együtt, közösen, és próbáljuk meg ezt bemutatni, kipróbálni, Igen. és újabb hasznos tapasztalatokra szert tenni. Ehhez a legjobb úton járunk, mert a végszerékeink már a helyükön vannak. Ez így igaz. Már csak azt várjuk, hogy a botjaink meggörbüljenek, de nyilván ennek voltak azért előzményei. Amikor megérkeztünk ide az 5-ös számú horgászhelyre, bepakoltuk a cuccainkat, elhelyeztük a sátrat, amelyben majd az éjszakáinkat fogjuk tölteni. A lehető leggyorsabban igyekeztünk a megfelelő horgászatra alkalmas helyeket kiválogatni. Nyilván a te helyismereted nélkülözhetetlen ebben, és ugye szándékosan olyan területeket, olyan helyeket választottunk és később jelöltünk meg bújával, amelyek ebben a sekély maximum 1 méter 40 cm mélységű vízben nem az iszapos, hanem a kemény területeket jelentik. Na most ezeken a kemény részeken ugye garantáltan jár harcsa, illetve hát ezek fekvőhelyek is egyben általában. Ezért választottad, ezért javasoltad, hogy ezeket jelöljük meg. A búják elhelyezése után ezeknek a környékét jól alaposan megetettük, pelettel, bojlival vegyesen. Különböző méretű bojlik és peletek voltak a mixben, amit ugye bevetettünk a harcsáknak, hogy miből áll össze ez a keverék. Ha fogtunk halat, akkor természetesen a későbbiek folyamán majd részletesen be fogjuk mutatni. Ezután nem maradt más hátra, mint a végszelékeket a helyükre tettük, etetőhajó segítségével.
leellenőrzöm a kapásjelzőket. Bár igazából olyan közel vagyunk hozzájuk, hogy kapásjelző nélkül is valószínűleg érzékelnénk és látnánk a kapást. De hát ha már harcsázásról van szó, ezek a kedvenc kabala kapásjelzőim nem maradhatnak otthon, felkerültek a botra. Bízom benne, hogy mielőbb ezt a hangot halljuk. Ho. Ez igen. Milyen botgördítős kapás volt. Eddig úgy látom, hogy felém úszott a hal megakasztása után. 3 darab 28 mm-es pelet volt a hajszálőkére felfűzve, egy harcsás pop-uppal kikönnyítve. Nem tudom, mekkora hal lesz ez, ami fölbírta ezt venni. Közel 3 óra ezelőtt raktam be ezt a végszeléket. Ennyi idő kellett, hogy megtalálja az első hal. Hogy most ez ponty vagy harcsa lesz, hamarosan ki fog derülni. Ezeknek a magasra emelt botoknak óriási előnye, hogy úgy lehet kifárasztani a halat, hogy közben garantáltan nem kell attól félni, hogy összeakad a másik végszerelékkel vagy főzsinórral. Itt van már a part közelében. A Nátfal irányába úszik. Szerintem ez ponty lesz, András. Ponty. Hihetetlen, hogy ezt a nagyméretű csalit is addig-addig rákcsálta, amíg csak úgy tudta forgatni, hogy belakadt a horog a szájába. Jó, hát nem kicsi a hal sem. Szép nagy tükörponty. Hihetetlen, hogy ez a viszonylag nagyméretű horog hosszú hajszálőkével, 3 csalival, 3 28 mm-es harcsás pelettel befért a hal szájába. Illetve hát nyilván addig-addig próbálta rákcsálni, amíg úgy nem akadt a horog, hogy szabályosan a szájába nem került az egész. Most már értem, hogy miért kell ilyen nagy csalival horgászni, mert hát nyilván nem a pontyok az első számú célhalaink, bármennyire szeretjük őket, most nem belőlük szeretnénk fogni. Tehát még velük is meg kell nyilván küzdeni, ki kell őket valahogy szelektálni, hogy végül ne ők akadjanak a horgunkra. Horgörötte sebet fertőtlenítem. Szép nagy ponty, jól kikerekedett. Gratulálok, gyönyörű. Köszönöm szépen, Andis. A következő kapás a tiéd lesz, és reméljük, hogy az már harcsa lesz. Bízunk benne, itt vannak az etetésen. Láttuk őket forgolódni, láttuk őket mozogni, de hát nyilván az ilyen nagy testű pontyok azért csak odaférnek. Igen, hát sokan vannak. Ez a Halibut Extra harcsapelet volt az előbb a hajszálőkén. A pontyoknak tetszett, de bízom benne, hogy a következő az már tényleg egy harcsa lesz. 3 szép nagy furt tekintélyes méretű csali. Ez kerül fel a hajszálőkére.
A nagyobb csalikhoz mindenféleképpen egy nagyobb, erősebb stopper dukál. Ezért nem egy ilyen kis pöcköt, hanem egy egyértelműen erős pellet stoppert használok ehhez a csali kombinációhoz. Ezt húzom bele a végén található pop-upba. Ahhoz, hogy ne csúszson el a pelet, ne csúszson rá a horogra, ezért a hajszálőként található gumigolyóval fixálom ezt az egész füzért. Így. Segít ez a szép nagy falat. A végszereléket etetőhajóval visszük be, azért, hogy ne zavarjuk meg a sekély vízben az oda gyülekező harcsákat. Egyébként a harcsás horgászatnak más szabályai vannak, mint a pontyos horgászatnak. Itt engedélyezett a csónakból etetés és az etetőhajó használata is. Szóval élünk ezzel a lehetőséggel. Nagyon praktikus ez az etetőhajó, mert az olmot külön egy ilyen tároló rekeszbe be lehet tenni. Erre kell rátenni egy kis csalogatóanyagot, amennyit az etetőhajó elbír. Pellet, bojli, vegyesen. Jaj, egy megszökött. Na, szuper. Harcsa bizony. Nagyon úgy néz ki. Ott van. Igen. Nem, ponty. Nem. Hm, Sajnos nem. szép nagy ponty. Igen. A darabosabbja. Ez még nagyobb, mint amit én fogtam. Jó ötletnek tűnt a 4 szembojli, amiből 2 megmaradt a hajszálőként, de rám ezt is ponty vette föl. Igen, ízlik neki nagyon. Tökéletesen akadt a nagy horog. Maga mérges? Nem. Látom. Nem. Szép nagy ponty. Harcsázás közben. Igen. Ízlik nekik a pellet. Nem, bojli. A bojli. Tudom, éjszaka van. Igen, igen.
Nehéz ilyenkor toppon lenni. De hát, hogyha halak ekkor jönnek... Hát nincs mit tenni. Gyönyörű szépség ez is. Na és akkor hogy fújunk harcsát? Hogyan kell kiválogatni? Mennyit kell föltenni? Mióta maxolét föltetni? Mit mondtál hajszálőkére? 14 darab. 14 szembolyli. Igen. Lehet, hogy el fogunk odáig jutni. Sanszos. Szépük. Gratulálok, András! Nagyon szépen köszönöm. Legalább a busta szemet szétvakítom a fejlámpám fényével. Egy egész picit. Csak hogy oldjam a feszültséget. Nem vagyok annyira feszült. Nem. Csak már elszoktam a pontyoktól. Csak kicsit mérges, hogy a pont kapta be. Igen. Jó van. Harcsás bolyli. Pontyoknak? Igen. Majd kiderül. Kiderül. Bal szélső boton volt Andrásnak a pontja most az éjszaka kellős közepén, de ezen fellelkesülve nem csak a ezen lévő csalit, hanem az összeset frissítjük, bízva abban, hogy olyan csali kombinációkat sikerült összeállítani most végre, amelyek talán már a harcsák figyelmét is felkeltik, és előbb-utóbb horogra akadnak. Szóval kezdjük először ezzel, aztán majd folytatjuk a többivel, azoknak a behordásával. Jaj. Úgy még ez a Quest hajó, de baromi praktikus, nagyon jók az eddigi tapasztalatok. Nagyon könnyű kezelni, használni, de majd beszélünk erről később. Ja, persze már elfelejtettem a zoomot betenni. Kösz, hogy figyelmes vagy. Sikerült? 3 bójánk van, 4 különböző pontra helyezzük el a végszelékeinket, elegendő a startgombot megnyomni, és már megy is az etetőhajó a kiválasztott pontra. Nem kell vezérelni, nem kell irányítani az éjszaka kellős közepén, hajszálpontosról teszi le a szereléket, amit megadtunk neki elsőként koordinátaként. Azt is szépen nyomon lehet követni, hogy éppen hol tart az etetőhajó, milyen távol van még a kijelölt célállomástól. Ahogy megérkezett a hajó, nincs más teendő, mint minden tárolókesz nyitása, gomb aktiválása, és ezzel ki is engedte a végszeléket, illetve a belehelyezett bójlikat, meg peleteket. Majd utána rákattintok a visszatérés gombra, és már jön is szépen haza, anélkül, hogy vezérelnem kellene.
harcsa. Azt gondolom, hogy megjött a várva várt harcsa. Ha pedig ez pontja, akkor brutál nagy lesz. Andris éppen vizen van. Azt mondta, szétnéz, hogy merre lehetnek a harcsák. Ott van csónakban. És nem sok azután, hogy elment, egy brutálisan erős, intenzív kapás lett. Úgyhogy nem kellett Andrásnak keresgélni a harcsákat, mert itt van az eretésünkön. Látom, már közelítésre jön vissza. Az éjszaka végül is eltelt harcsakapás nélkül. Andrásnak a szép pontja volt az egyetlen éjszakai látogató, aki megtört az éjszaka csendjét. Utána az összes végszeréket újra frissítettük. 2-re bojlit, 2-re pedig harcsapeletet tettünk. Határozottan emlékszem, hogy erre bizony harcsapelet került. Újfent András által javasolva 3 szem 28 mm-es. És rám megtalálta a gazdáját. Gábornak sikerült egyet akasztani? Mint látod, igen. Ha ez point lesz, akkor a tó legjobb pontja lesz, az harcsa. Figyelj, csak a balosba belekeveredett. Igen, láttam. Vagy azul is hal van, nem tudom. Nem, ez van rajta. Az van rajta? Igen. Ez nem jó hír. Nem. Akkor feszíts már rajta, légy szíves. Nézzük. Aha, látom. Jó kapása volt, nek levert a vízig. Hely! Szép darab lesz, Gábor. Ez bizony jó harcsa. Közelít a nagy bajszú. Látszik is a csali a szájában. Ott van, szépen megette a peletet. De jó. Le se tagadhatta volna, hogy mit reggelizett. Tökéletesen akadt a szája sarkába. Létező legjobb helyre a horog. Létező legjobb helyre akadt. És itt van. Ennyi maradt a csali kombinációból. Kicsit összetekeredett és megoldódott. Hiszen látszik, hogy oldódik, de pont ez a lényege. 5 órasztával ezelőtt frissítettük és tettük be ezt a csali kombinációt, és most reggel 8 órakor kelt el. Kezdésnek nem is kívánhattunk volna nagyobbat. Egy közel 1,5 méteres falokbolttal együtt mért hosszúságú harcsát sikerült fogni. És hihetetlen boldog és büszke vagyok, mert ez az én életemben egy történelmi pillanat, hiszen ez az első Magyarországon fogott peletes harcsám. András, Gratulálok, Gábor. nagyon szépen köszönöm a segítségedet. Bízunk benne, hogy mi tudjuk növelni a méretet. Hát itt van Őkelme teljes pompájában. Bearanyozta a reggelünket. Alig vártam, hogy a vízbe jöhessek. Az külön kellemes plusz dolog, hogy a reggeli fürdőzéssel egybeesik. És méltóképpen vízből engedhetem vissza ezt a gyönyörű fenséges ragadozót.
De boldog vagyok. Nagyon köszönöm, András. Gratulálok, Gábor, gratulálok. Hát most már azon kell dolgozunk, hogy ettől azért sokkal nagyobbat fogjuk. Tudjuk, hogy a víz rejt ilyeneket. Figyelj, hogyha ettől nem jön nagyobb, én ezzel is ma maximálisan elégedett vagyok. Mert tényleg végre megfogtam első peletes harcsámat, köszönhetően neked. Gratulálok. Ne feledd, a következő hal a tiéd, és azt kívánom, legyen 2 méter feletti. Úgy legyen. Dolgozzunk rajta. Szeretnék egy érdekes dolgot mutatni, azt most vettem észre, mielőtt megkezdeném az újracsalizását ennek a végszereléknek. Azért látszik, hogy a harcsának a gereben fogai bizony élesek, és hiába ez a kevlár bevonatú vagy anyagszerkezetű horogelőke, azért látszik, hogy a gereben fogak szépen kikezdték. Én ezt nem merem így visszatenni, ezt újra fogom kötni. Nem kockáztatom, hogy egy még nagyobb esetleg eldörzsölje, elvágja, és úgy elveszítsek egy nagy harcsát. Itt vannak a horogelőke kötéshez szükséges kellékek, nem kell túl sok minden. Itt van egy 7/0-ás és egy 9/0-ás Ovner harcsázó horog. Ez egy új típusú, de ennél a horgászatnál szerintem az egyik legjobb. Jól látszik, hogy egy egész érdekes, rövid szárú, rendkívül erős, ultrakönnyű és hosszú hegyű horogról van szó, amely, hogyha beül, akkor garantáltan jól tart. A kettő közül a kisebbik méret az, ami egyelőre használatban van. A nagyobbik méretet arra az esetre tartogatjuk, hogyha tényleg annyira beállnának a harcsák, hogy már lehet őket szelektálni, és egyre nagyobbakra lehet számítani. Azért nem ugrunk egyből fejest a mély vízbe. Érdekes, hogy 7/0-ás, de szerintem egyébként egy normál pontyozorognál maximum 1/0-ás vagy 2/0-ás lehet, nem? Igen. Nyilván ahány cég, ahány típus, annyiféle számozás. Mester, átadom neked a Köszönöm. megkötés lehetőségét. Az előzőt is te kötötted meg. András egyébként azt a kötési módot használja, amit én Spanyolországban a peletes horgászat során használtam, a hajszálőket duplán van véve. Ehhez a következő hasznos kellék, az itt látható PB Product horogelőke zsinór, amely extrém megterhelésre, extrém kemény pályára lett kifejlesztve. Úgy gondoljuk, hogy a harcsahorgászatban is ez teljesen jó lehet, bár láttuk, némi apró sérülést azért okozott a harcsafoga fárasztás közben. Mennyi kell, András? Hát durván 80 centi 1 méter. Oké, szerintem Hát ez ez megvan. így szerintem hibátlan lesz. Elsőként egy dupla csomót kell kötni a zsinór végére. Mindjárt látni fogjátok, hogy miért van erre szükség. Felesleges zsinórdarabot levágom. András belefűz a horog karikájába a zsinort. Majd visszahajtja. Hosszúságát tekintve ez minimum 15 cm. És akkor most tulajdonképpen egy csomómentes kötéssel a meneteket egymás mellé rendezgetve, hányszor tekered körbe a zsinort? 12-szer. 12-szer körbe tekeri András a zsinort a horog szárán. És azért kellett ezt a csomót elsőként elkészíteni az előke zsinór végén, mert tulajdonképpen ez gátolja meg, hogy a kötésből kicsússzon. Amikor a megfelelő menetszám megvolt, akkor visszabújtatod, ugye, újfent a horog fülén, Igen. ellentétes oldalról, hogy rögzüljön a kötés. Így van. És akkor itt van az a kis csomó, amely rögzíti, egy pillanat elkérem, Persze. a dupla zsinórszálnak az egyik végét, mert ugyanis itt hiába húzom, nem tudom kihúzni a kötésből ezt a duplán vett hajszálőkét. Ez a kis csomó hivatott ezt fixálni, így garantáltan stabil marad, nem kell azon aggódni, hogy ez szétcsúszik, szétesik. Most a csomómentes kötés, a horogkötés végleges rögzítése. Akasszuk ezt bele. Így. És akkor
A harcsahorgászata során nem lehet gyenge pontot hagyni, mindennek tökéletesnek kell lenni. A legkisebb hibát is kihasználja a harcsa, és elmegy. Ugye erre még felhúzunk egy gumiütközőt, ami azt a célt szolgálja, hogy a csalik ne csúsztanak el a hajszalőkén. Mindig olyat választok, amely kellően puha, és erre a vastag zsinórra is rá lehet húzni. Színét tekintve egyébként szerintem tök mindegy. Vagy te mit gondolsz erről, András? Szerintem is. Akkor nem maradt más hátra, mint a horogelőke hosszának a beállítása. Az előző az körülbelül 50 cm volt. Ha ez bevált, akkor szerintem alkalmazzuk ennél is. Na, így érzése. Szinte pont annyit húztál. Egymás mellé helyeztük mintaként a régit és a megkötésre váró új előkét. Ha már bevált az előző hossz, akkor alkalmazzuk az újnál is ezt. Ez kb. 50 cm. Ezt egy dupla hurokkal rögzíti András. Gondolom azt használod te is. Egyszer. Kétszer. Ezt is meghúzzuk. Felesleges zsinórdarabot levágom. Na akkor itt van a bevetésre váró új horogelőke. Csalizzuk fel, aztán hajrá harcsák! Hajrá! Itt vannak azok a termékek, amelyek ennek a horgászatnak a lényegét képezik. Ezek azok a csalogatóanyagok, amelyekkel céltudatosan etetve harcsát lehet fogni. Mielőtt ezek bemutatására részletesen rátérnék, eszembe jutott egy gondolat. Bizonyára többekben felmerül, hogy végre sikerült harcsát fognom ezzel a módszerrel is, és már is a szakértője, sőt egy komplett termékcsalád gazdája lettem. Hogy lehet ezt ilyen gyorsan abszolválni? Na most az én fogásom az tulajdonképpen csak pont az íre, a jéghegy csúcsa, ugyanis egy ember egy ilyen termékcsalád kifejlesztéséhez és végül forgalomba hozatalához nagyon kevés. Örülök annak, hogy én magam is tudtam végre tényleg hitelt érdemlően megmutatni nektek azt, hogy lehet ezekkel a termékekkel halat fogni, de elsőként, akinek köszönettel tartozom, aki talán legtöbb munkát tette bele, az pont a korábban már megismert Zalkodi András barátom, aki elsőként tesztelte és próbálta ezeket a termékeket, illetve jó néhány olyan kevésbé ismert teszthorgásztal és tógazdával együttműködve próbáltuk meg a végső összetételét, oldódás idejét és méretét kitalálni ezeknek a termékeknek, amelyek, hangsúlyozom, a magyar körülmények közepette talán a legjobban működhetnek. És ez is egy feltételes mód, mert nagyon sokan azt gondolják, hogy ha megvesznek egy tasakkal ebből a termékből, legyen szó egy boilie vagy egy harcsapelet, és beetetnek a kedvenc tavukon, akkor garantált, hogy harcsát fognak. Egy kicsit lehangoló lesz, amit mondok, 99%-ig biztos vagyok benne, hogy semmit nem fognak vele. Hát ez valószínűleg nem egy túl jó termékpromó, amikor nem rábeszélni, hanem éppen lebeszélni akarom az embereket egy adott termékről, de pont a korábban bemutatott nullás horgászataim is rávilágítottak arra, hogy ennek a horgászatnak, a peletes harcsahorgászatnak Magyarországon még nagyon az elején járunk. De csak idő kérdése, hogy mikor fog ez berobbanni, és mikor lesz szinte mindenhol elterjedt és hatékony módszer. Amikor eldöntöttem, hogy megpróbálok tényleg hatékony csalogatóanyagokat ehhez a módszerhez is kifejleszteni, vagy kifejlesztetni, akkor elsőként teljesen logikus módon
jó kiindulás alapnak tűnt az Ebro folyóról hazahozott harcsapelet. Egyébként azt a híres Koppens peletgyártó cég készíti, aki Európa, sőt a világ egyik legnagyobb haltakarmány készítő vállalkozása. Nagyon sok országban van nekik egyébként gyáruk, és azzal a Koppens harcsapelettel, amit egyébként nagyon komoly szakemberek állítottak össze, kifejezetten a harcsa neveléséhez, gondoltam, hogy Magyarországon is hatásos lehet. Hát tudjátok, mit fogtam vele? Semmit. Még pontyot sem. Szóval az, ami működik mondjuk Spanyolországban, az törvényszerűen nem működik Magyarországon, vagy nem működik Finnországban. Ez teljesen normális. Lényeg, most tartunk azon a szinten, hogy végre van egy bázis, van egy kiindulási alap, itt vannak ezek a termékek, amelyek most már végre elmondhatom, hogy sok szép harcsa kifogásához segítették hozzá azokat a horgászokat, akikkel együtt működök. Melyek ezek konkrétan? Harcsabojlik és harcsa peletek. Valamint az előtérben látható csalizó furt peletek és lebegő pop-up csalik. Ezek a termékek két különböző ízesítésben kerülnek forgalomba, amelyek összetevőiket, illetve ízesítésüket tekintve elég jelentős különbséget mutatnak. Az első az a Halibut Extra, míg a másik az a Liver és a Monster Crab. A Liver az ugye a május összetevőket, míg a Monster Crab az alapvetően az ízesítést, aromázást jelenti. A Halibut Extra attól válik extrává, hogy nagyon nagy mennyiségű természetes halolajat tartalmaz, ami a vízben mint egy jeladó működik, és itt viszont semmilyen mesterséges vagy szintetikus aromát nem tettünk sem a peletekhez, sem pedig az ugyanígy elkészített bojlikhoz. Az etetőpeletek két különböző méretben, 24 mm, míg a nagyobb 28 mm-es átmérővel kerülnek forgalomba, és ezek 5 kg-os gazdaságos nagy kiszerelésben és 1 kg-os kiszerelésben is elérhetők lesznek. Természetesen használhatjuk az etetésre szánt furatlan peleteket is csalizásra, hiszen nem nagy dolog ezeket átfúrni egy 2-es fúróval, de gondoltam azt, hogy megkönnyítjük a horgászok dolgát azzal, hogyha eleve már előre átfúrt és csalizásra kínált peletekkel rendelkezünk a szortimentben. Ebben a dobozkában található peletek már előre fúrtak, így nem véletlen kapták a húgpelet megnevezést, ez is megkönnyítve a horgászok dolgát, mert tulajdonképpen csak fel kell fűzni a hajszalőkére, és már mehet is a horgászat. Természetesen ez is két különböző méretben, 24 és 28 mm-es átmérővel, és az előbb bemutatott két különböző ízesítésben kerül majd forgalomba. Egy nagyon fontos információval zárnám a peletek bemutatóját. Ezeknek a fogosságának egyértelműen az a titka, hogy folyamatosan dolgoznak. Korábban már említettem, úgy működnek ezek, mint egy jeladó. Egyfolytában áramlik, oldódik ki belőlük a finom ízes halolaj, illetve az egyéb értékes attaktáns, ami egyértelműen felkelti a harcsák figyelmét is. Egy 25 Celsius fok körüli vízhőmérsékletben minimálisan 5-7 órosszát ki kell tudni bírni, ennél tovább általában nincs is értelme a végszeléket bent hagyni, célszerű frissíteni és újra csalizni. Az akváriumba jó néhány órával ezelőtt belehelyeztem a peletekből és a bojlikból, hogy megmutathassam nektek azt, hogy hogyan oldódnak, és mi történik velük a víz alatt. Nagyon látványos egyébként, hogy milyen alakváltozáson estek át a peletek. A bojlik azok meg sem mozdultak, de az majd lesz egy későbbi téma. Ez a 28-as Halibut Extra, míg a mellette lévő az a 24-es, ez a Liver és Monster Crab, 28-as, ez pedig a 24-es. Látszik, hogy a 24-es méretét tekintve majdnem azonos a 28-assal, de azért, mert a felpuhult szemcsék, amelyek itt körülötte a külső köpenyén találhatók, azok olyan szinten felpuhultak, hogy megdagasztották a peletet olyan méretűre, mint hogyha 28 mm-es lenne. Miközben, hogyha ezt a feloldódott finom köpenyt ledörzsölöm róla, akkor természetesen a magja az még kemény, és még jó néhány oroszlát kibírna a vízben. Nagyon fontos, hogy nem az egész peletet járja át a víz, hanem így
rétegről rétegre, mint mondjuk a fának a kérge, vagy mondjuk a hagymának a héja, így rétegről rétegre puhul föl, és hámozódik, vagy oldódik le róla. Miközben ezt nyomkodom, ez szinte kőkemény. Tehát ez még jó néhány oroszlát kibírna a vízben. És hangsúlyozom, ez a kisebbik, a 24 mm átmérőjű pelet. Még a másik, a nagyobb méretű 28-as, azt kifejezetten erősen kell dörzsölnöm ahhoz, hogy a külső kérgét azt le tudjam szedni. Tehát ez még sokkal keményebb, masszívabb, persze hát nagyobb méretű csali. Sokkal tovább a vízben marad, és kifejti csalogató hatását. De látszik, hogy ez a pár szempelet, konkrétan 4, milyen szinten bezavarosította a vizet. Látszik, hogy mennyire tartalmas, mennyire attraktív mindegyik. És most gondoljatok bele, hogy ha ebből bekerül néhány kilogramm a mederfenékre, az milyen hatással bír a környéken lévő halakra, és főként a harcsákra. Ha az előbb elmondott 5-7, maximum 10 oroszlás peletoldódási idő kevésnek bizonyul, ráadásul a vízterület fertőzött, idézőbe téve ezt a szót, apró halaktól, illetve egyéb nem kívánatos halaktól, amelyek felfalják, szétszedik ezeket a csalogatóanyagokat, akkor kell egy ettől sokkal masszívabb, stabilabb csalogatóanyag. Na, ekkor jön el az ideje a harcsabojliknak. Ezek a bojlik is két különböző ízesítésben, Halibut Extra és Liver & Monster Crab változatokban kerülnek forgalomba, és hasonlóképpen, mint a peletek, 2-2 különböző méretben, 24 és 30 mm-es változatokban lesznek majd elérhetők. Összetevőiket tekintve tulajdonképpen mondhatom azt, hogy teljes mértékben azonosak, viszont ezek kaptak egy olyan kötőanyagot, amely során az oldódási idejük minimum 24, de akár 48 óra is lehet. Így ezek használatával azt gondolom, hogy sokkal nyugodtabban ülhetünk a botjaink mellett, bízva abban, hogy előbb vagy utóbb egy nagy harcsa megtalálja. Miközben az eltelt pár órahosszában a peletek külső felülete jelentős mértékben felpuhult, leoldódott, ezzel szemben a bojlik szinte ugyanolyan kemények maradtak, mint amikor kivettem az acskóból. Ez persze nem jelenti azt, hogy nem dolgoznak, csak sokkal, de sokkal lassabban, mint a peletek. A sor végére maradt 2 extra nagy felhajtóerővel rendelkező, 28 mm átmérőjű vérző pop-up csali. Ezek ízesítése pont ugyanaz, mint a bojliké és a peleteké. Miért van szükség ezekre a nagy felhajtóerővel bíró pop-up csalikra? Miért szeretik ezt a harcsák? Hát azért kérem szépen, mert egyértelműen előbb tudunk kapást elérni a nagy, nehéz peletcsalik használata során is, hogyha azok ki vannak könnyítve, hasonlóképpen, mint a pontyhorgászatban. Ráadásul ezek ugye rendkívül intenzív ízűek és aromájúak, és megfestjük a körülöttük lévő vizet. Egyetlen egy kényes kérdés maradt talán már csak hátra. Vajon hány kilót kell ezekből a peletekből és bojlikból beszórni, hogy végül legyen esélyünk harcsákat fogni? Nyilvánvalóan nincs két egyforma vízterület, nincs egyértelmű recept, és nem tudom azt hajszálpontosan megmondani, hogy ebből mondjuk 8 kilót, ebből pedig 2 kilót kell beszórni, és akkor garantáltan tudtok vele fogni egy 30 kilós harcsát. Az én tapasztalatom az, hogy amikor nullából kell felépíteni egy horgászhelyet, akkor minimum naponta 10, de inkább 20 kg peletet és bojlit vegyesen be kell szórni. Az arányok azok úgy szoktak összeállni, hogyha mondjuk felbontok 2 zacskó peletet, ilyen nagyméretű peletet, akkor az ugye 10 kg-ot tesz ki, ehhez 1, maximum 2 kg bojlit szoktam hozzákeverni. Hogyha sok a zavaró apró hal, akkor ez fele-fel arányban kell, hogy történjék, mert akkor van esély arra, hogy a később odaérkező termetesebb halak, a harcsák, azok még találkozhassanak ezekkel a csalogatóanyagokkal. Célszerű egyébként a méreteket is, azaz a 24 és a 28 mm-es peletet, illetve a 24 és 30 mm-es bojlit is keverni. De nyilván nagyon az elején vagyunk ennek még Magyarországon, viszont minél többen fogják ezt majd használni, minél több hasznos információ jut el hozzánk is, annál több hasznos tapasztalatot tudunk majd nektek is visszaadni, hogy még eredményesebbek lehessetek ebben a harcsázó módszerben is.
Gábor, nézd csak, kapás van a boton. Be is engedte. Utána, új, meg is van. Ohó. Meg is van. Na mi ez? Harcsa lesz, úgy érzem. Mondom, most frissítsük már a Igen, sötétségbe állt előtt a végszerékeket. Egyértelmű, és lehet, hogy nem is rossz harcsa. 2 már kivettünk, ebben a pillanatban hallod, elhúzta ott bent. De jó. 24 óra telt el talán, ugye? Amikor, igen. hát bő 24 óra, amikor elkezdtük a búja lerakását, megetetését, és még a második harcsa. Igen. Horgon. Én ugye reggel fogtam az első harcsát, most ez pedig, ahogy lebukott a nap a látómezőn, Azonnal. elcsavarta. Ez pont lesz, barátom. Igen? Pont, és nem is kicsi. Hogy a fene egye meg vagyok hát. Na jó, hát Vigyázz, Gábor! hát nézzétek, a legrosszabb esetben mi történhet, hogyha nem fogtok harcsát? Ha fogtok ilyen baromi nagy pontyokat. Mert azért látszódik, hogy durván leszelektálja ezek méretét is. Kis ponty nem tud megbirkózni ekkor a csalikkal is, ilyen méretű horoggal. Hát ez végigéri a ponybölcsőt. 1 méter egyébként ennek a teljes hossza. Az Orcsústól a Farok hegyéig pont 1 méter. Visszaengedem már ezt a szép harcsát, ami időközben ponttá változott, és nem is olyan kicsivé. Pikkei nőttek a harcsának. Elég feltűnő és látványos, hogy ennél a módszernél is a botok égybe meredve várják a kapást. Joggal merülhet fel a kérdés, hogy miért van szükség a botok így módon történő elhelyezésére, miért nem lehet mondjuk például egy rotpodra lerakva úgy várni a kapást. A válasz nagyon egyszerű, ha nem így lenne rögzítve és a bot elhelyezve, akkor botostól, rotpodostól, mindenestől vízbe rántaná és elvinné egy erőteljesen kapó harcsa a komplett felszerelést. Miért tudja ezt megtenni? Azért, mert a fék a szinte teljes egészében be van szorítva, kézzel is alig tudom a zsinort meghúzni, de ez kell ahhoz, hogy végül a csalit felszippantó hal, amikor ezzel megindul, elsőként megérzi a végszeréket rögzítő, stabilizáló ólomnehezék súlyát, az már nagy valószínűség szerint behúzza a horgot a hal szájába, de úgymond a kegyelemdöfést ez a feszes zsinór és megfeszített bot adja meg, amin keresztül, hogyha jó pozícióba fordult a horog, garantáltan megakasztja a halat, és kezdődhet a fárasztás. Én ehhez a módszerhez ugyanazokat a botokat használom, mint amit már jó néhány filmemben láthattatok
a harcsahorgászataim során. Ez egy 3,2 méter hosszúságú Metket White Series bot, nagyméretű pen orsóval, 50-es Metket fonogzsinórral, teszi a dolgát hibátlan ennél a módszernél is. Íme a végszerelék, amit használok, ami egy egyszerűsített pontyos végszerelék. Annyi különbséggel, hogy itt az ólomnehezék, amely fel van kapcsolva, az nem marad a vízben, mindvégig fixen, fárasztás közben is a végszereléken rajta marad. Ritkán beszélek erről, de időnként már én is úgy érzem, hogy irgalmatlanul sok időt és energiát fordítok egy-egy horgásztúrára és egy vágyott hal megfogására, amely végeredményét tekintve ez nem mindig igazolódik vissza. Jelen esetben, ha csak azt veszem alapul, hogy péntek délután érkeztem, és most vasárnap délelőtt szeretnék távozni, ez csupán 2 nap, és persze ebből szerettem volna a maximumot kihozni, de ugye a korábban ezzel a horgászmódszer eltöltött idő, ezek összeadódva már tényleg sok-sok napot tesznek ki. De annyira szeretném ezt a peletes harcsahorgászatot a lehet legjobban kitapasztalni, annyira szeretnék ebben eredményes lenni, hogy ez csak így megy, hogy minél több és több időt kell a vízparton ezzel eltölteni, és akkor majd jönnek az eredmények is. És ha a mostani túra eredményét tekintem, akkor ugye végül is az az egyetlen egy darab harcsa került a stégre, amelyet láttatok, amely úgy gondolom, hogy 2 nap alatt nem rossz. De, és pont egyel több egyébként, mint a korábbi túrákon megfogott nagyméretű harcsáim száma, és mindig mindent az adott időszakban kell tudni értékelni. Nem vagyunk egyedül a tavon. Többen próbálkoztak harcsahorgászattal, de senki nem tudott most jelen pillanatban harcsát fogni, ami ugye Ohaton azért nem megszokott dolog. De örülök annak, hogy végre sikerült egy lépést tennem, és megfoghattam első pelettel csalizott harcsámat. Amely részben igaz csak, mert ugye azt mondtam, hogy ez az első, hiszen történelmi az én horgászpályafutásom tekintetében, de valójában ugye Palotáson már fogtam egy kisméretűt, azt nem tekintem olyan meghatározónak, amire annyira büszke lehetnék, illetve korábbiakban pontyhorgászat és metódfeeder horgászat során is már számos alkalommal fogtam véletlenszerűen különböző méretű harcsákat. De tudatosan, amikor egyértelműen harcsát akartam fogni, és neki felkínált végszerelékkel és csalival horgáztam, és fogtam is végre halat, az most itt Ohaton bekövetkezett. De hogy teljes legyen a kép, azért azt is el kell mondanom, vagy el kell mondanunk, hogy volt ezen kívül még eseményünk. Barátom, megkérlek, gyere létszes ide. Jövök. Andris, mennyi nagy testű harcsa volt még a horgunkon, amelyet sajnos fárasztás közben elveszítettünk? 2 darab, egy nekem, egy neked. Igen, hogyha ezek közül bármelyik kijött volna, ha bármelyiket partra emelünk, akkor azt hiszem, hogy lett volna mosolygás, mert fárasztás közben éreztük, hogy lényegesen nagyobbak voltak, és eszembe jutott, amit mondtál, hogy lehet, hogy nagyobb méretű orroggal kellett volna próbálkozni. Igen. Mert ugye hát amikor tavasztal itt voltunk és fogtuk ezeket a hatalmas méretű harcsákat, azért láttuk, hogy mekkora szájuk van. Így igaz. Most valószínűleg ezek nem akadtak jól. Na de mindegy, ezek nem lettek meg, most ezen újfent kell siránkozni, lehet ezt magyarázni. A módszer egyértelműen működik, de még nem kérdés, hogy finom hangolása szorul. Így igaz. De ezek azok a dolgok, amelyek úgy gondolom nyugodtan mondhatom mindkettő nevében, hogy további horgászatokra és kísérletezésre ösztönöznek, serkentenek minket, hogy tényleg minél több halat tudjuk megakasztani, és végül partra segíteni. Így igaz. Nagyon szépen köszönöm a segítségedet. Nagyon szíves, én köszönöm, hogy részes lehettem.
Örülök, hogy ilyen fantasztikus emberre hozott össze újfent a jósors, és ilyen élményeket tudunk közösen megélni. Bízunk benne, hogy lesz még egy-kettő. Vagy még jó néhány. Köszönöm, Gábor. Köszönöm én is.